Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt a ráncfelvarrott iPad mini A17 Pro csippel, amire azt mondja az Apple, hogy egy kézzel fogható csoda. Hát, lássuk akkor. Sok minden nem változott, gyakorlatilag ugyanolyan, mint a korábbi mini, ugyanaz a háza és a kijelzője, ugyanannyiba is kerül, 250 000 forintról indul, de mégis jobb vétel, mint eddig, ugyanazon az áron most kétszer akkora tárhelyet, jóval erősebb hardware-t kínál, valamint Apple Intelligence kompatibilitást és Pencil Pro támogatást is kapott. Mutatom, hogy milyen, kezdjünk! A kicsomagolás minimalista, letépős fülek a dobozon, az iPad fogad egyből, alatta egy rakat használati utasítás, valamint egy szőtt USB-C kábel, és ennyi, nincsen Apple matrica, valamint az EU-ban már nincs töltőadapter sem az új EU-s szabályok miatt. Nos, a dizájnról mégis mit mondjak? Pontosan ugyanaz, mint az előző, nem változott semmi, ami egyébként nem baj, mert az Alu Unibody ház nagyon prémium érzetet ad neki, a dizájn is tetszetős, és ez a méret pedig ultra hordozhatóvá teszi, de azért a 8,3 hüvelykes kijelző mégiscsak igen jól használhatóvá teszi. Amit azért szívesen láttam volna, hogy a selfie kamera átkerülhetett volna a hosszanti oldalra, de nem, a külsőhöz egyáltalán nem nyúltak hozzá, max a színek tekintetében. Ez itt nálam a lila színű, bár eléggé halovány, hát nem mertek erős színekkel dolgozni, és ez az egész felhozatalra igaz. A hangerő és az ujjnyomatolvasós bekapcsoló gomb is a készülék tetején kapott helyet, oldalt pedig van egy mágneses csatlakozó, ahová Apple Pencil-t lehet csatlakoztatni, de itt fontos megjegyezni, hogy a Pencil 2 támogatása megszűnt, helyette a Pencil Pro, valamint az alap USB-C-s Pencil-el használható. A SIM kártyás variánsnál pedig eltűnt a SIM tartó, csak eSIM-mel használható. Biometria terén nincsen Face ID, Touch ID van a bekapcsoló gombon, ez természetesen pontos, bár kevésbé kényelmes, mint a Face ID, és szerintem nem is annyira gyors. A kijelző is ugyanaz az IPS LCD panel, mint korábban, ami abból a szempontból szomorú, mert csak 60 Hz a képfrissítési frekvencia, ez görgetésnél nem lesz olyan szép sima, ezt leszámítva viszont remek darab. Teljes P3 színskálát meg tudja jeleníteni, 500 nit a csúcsfénysűrűsége, és van True Tone technológia is, az élessége remek, a színek szépek, jó a betekintési szög is, a tükröződéskezelés is remek, nincs rá panaszom, minden tartalom remekül néz ki rajta, de tényleg manapság a 120 Hz azért már iparági standard, amit az Apple direkt nem követ le. A hangzás sztereó, alul és felül is találunk hangszórókat, a kis mérete ellenére jól szól, hangosan is szól, ez a hangzás filmnézéshez és zenehallgatáshoz is szuper. A hardveres oldalon vehető észre a legnagyobb különbség, az A15 Bionic rendszercsipet egy binnelt A17 Pro-ra cserélték, a RAM is 4 GB-ról 8-ra bővült, az alap tárhely pedig 64-ről 128 GB-ra, szóval elég jól felpiszkálták, ugyanazon ár mellett ezek igencsak értékelendő változások. A nyers teljesítmény érezhetően nőtt, látványos teljesítménynövekedés tapasztalható az előtthöz képest, láthatjátok a benchmark számokat, mind Geekbench-en, mind 3D Mark esetén sokkal jobb eredményeket kapunk, mint a 6. generációnál. A teljesítmény megtartása csúcs chiphez képest elég jó, 87%-os stabilitással fut le a 3D Mark stresszteszt, közben pedig csak langyos a készülék, komoly terhelés esetén sem forrósodik át. Ez az erő arra tökéletesen elég, hogy mindent simán futtasson, beleértve a játékokat is. Ez az erő még jó pár évig elég combosnak fog számítani. Játszani ráadásul a minin a legjobb, mert ez még kényelmesen kézben tartható. Ami még észrevehető változás, hogy a tároló sokszorosára gyorsult, a fájlok mozgatása fényévekkel gyorsabb lett. Szoftver tekintetében iPadOS 18-al érkezik az eszköz. Az iOS-ről csináltam már egy részletes videót, melyet ide fentre klikkelve megnézhetsz. iPad-en ugyanez van, csak több multitasking lehetőséged van hozzá, van osztott kép, valamint lebegő ablak is, ami a produktivitást növeli. Ami a fő fegyver, azaz átjárhatóság az Apple eszközök között, iPhone-nal, MacBookkal használva igencsak erős kombináció. Nem beszélve az alkalmazás kínálatról, ami óriási,
és van egy csomó professzionális is, művészeknek, tervezőknek, vagy akár pilótáknak, utóbbiak például nem véletlen használnak csak iPad-eket. A szoftver is hosszan támogatott, ez is az előnyei között van, minimum 5 év támogatást élveznek. Ez az iPad már képes lesz az Apple Intelligence futtatására is, ami hosszú távon biztosan rengeteg előnnyel fog járni, de jelenleg nem tudjuk, hogy az Európai Unióba mikor érkezik egyáltalán, de a lényeg, hogy az Apple Intelligence-et már ez az iPad mini képes lesz kezelni. Adatkommunikáció terén is annyi történt, hogy kapott pár frissebb szabványt. Itt olyanokra gondolok, hogy a Wi-Fi 6 helyett Wi-Fi 6E is van, Bluetoothból az 5.0-át 5.3-ra cserélték, valamint az USB-C port most már 3.1 Gen 2-es szabványt tud, azaz külső meghajtó használatakor is sokkal gyorsabb fájlmozgatással lehet számolni. GPS pedig továbbra is csak a SIM-kártyás variánson található meg. Az aksi az ugyanakkora méretű, mint korábban, és a készenléti idő remek. Ha nem nagyon használjuk, akkor akár hetekig is elketyeg egy töltéssel. Kijelző időben átlagos használattal ilyen 10-11 órát is tud egy töltéssel, ami remek egy ilyen erős és ilyen pici tablettől. Hogyha félig felhúzott fényerőn Netflixet nézel, 2 óra filmnézés 14%-ot vesz le az aksiból, azaz így egy olyan jó 14 óra Netflixet lehet vele nézni egy töltéssel, ami bőven elegendő. A töltőadapter EU-ban viszont már nem a csomag része, egyébként sima 20 wattos Apple töltővel érdemes tölteni, ennyi ugyanis a max töltési teljesítmény. Ezzel kereken 2 óra alatt tölthető 100%-ra, ami elég gyenge érték, és fél óra alatt is mindössze csak 35% tölthető bele. Kamerából pontosan ugyanazt kapjuk hardveresen, mint az előző generációnál. 12 megapixeles az elő- és a hátlapi egység is. Ami különbség, hogy az új chip miatt megkapta a Smart HDR4 képfeldolgozást, amitől jobb, kontrasztosabb képeket ígérnek, ami dokumentumszkennelésnél is jól jön. De mivel ez egy tablet, és nem tudom, hogy bárki fotózza vele, szerintem max dokumentumokat, amit viszont a kamera app is felismer és magától beszkenneli. De azért mutatok pár fotót is a hátlapi, valamint a selfie kamerájával. Ami inkább fontos lenne, az az, hogy a hosszanti oldalra kerüljön a selfie kamera, mert úgy videóhívásoknál középre kerülne az ember, de itt ezt még nem lépték meg. A videóhívás minősége egyébként ezt leszámítva teljesen rendben van, ezt hallhatjátok és láthatjátok most. Annyi, hogy nincsen 4K, 1080p 60 képkocka maximum, és tényleg, tehát most az iPad közepét nézem, és hát így, mivel oldalt van a kamera, olyan, mintha oldalról venném, ez egy kicsit fura, ezért kellene, hogy középre kerüljön a selfie kamera. Kiegészítők. Kiegészítő szempontjából az iPad-ek mindig is a legjobbak voltak, mert rengeteg gyári és utángyártott termék érhető el hozzájuk, főleg itt tokokra gondolok. Nos, az iPad minihez a gyári fóliótokot adják, ez mágnesesen rögzül és nagyon minőségi, természetesen a letámasztás is variálható vele. A színek a tokok terén jóval élénkebbek, mint a készülék színezete, itt a lila az tényleg lila. A minősége remek, de az árát is megkéri az Apple. Nyilván rengeteg utángyártott opció is van fillérekért. Billentyűzetes tok viszont nincsen hozzá az Apple-nél, ahhoz nagyobb iPad-et kell venni. Tollak tekintetében pedig az alap USB-C-s Pencil-lel, valamint a Pro-val kompatibilis, utóbbi esetén az összes funkcióját ki tudja használni, például a lebegtetést is, a Pro Pencil az tényleg zseniális, és tárolható itt oldalt a kis mágneses csatlakozón. Az USB-C portnak köszönhetően pedig bármilyen külső eszközzel kompatibilis, SSD-k, memóriakártyaolvasók és hasonlók, azok mind működnek vele. Úgyhogy nézzük az összegzést. 250 000 forint, amennyibe az elődje is került, de ezért a pénzért most dupla akkora tárhelyet, jóval erősebb és gyorsabb hardvert kínál, támogatja az újabb adatátviteli módokat, valamint támogatja már a Pencil Pro-t, illetve Apple Intelligence kompatibilis is, megjelenése után képes lesz az Apple-féle mesterséges intelligenciát futtatni. Ez egy remek pici méretű tablet,
kiváló minőségi külsővel, remek kijelzővel és zseniálisan jó szoftverrel és szuper üzemidővel. Hátránya a lassú töltés, valamint engem továbbra is zavar a mindössze 60 Hz-es kijelző, így nem annyira szép és folytonos a görgetés. Ajánlom bárkinek, aki pici méretű és időtálló tabletet keres, főleg akkor, hogyha iPhone-t vagy Mac-et használ az illető. Munkára, suliba, otthoni szórakozásra egyaránt szuper készülék, jó árérték aránnyal, ráadásul igazából nincs is konkurenciája, mini méretű, ennyire erős, ennyire sokoldalú kínálat androidos oldalon egyáltalán nincs is, így simán kijelenthető, hogy az iPad mini 7. generációja a legjobb kompakt táblagép. Ti mit gondoltok az új iPad miniről? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen a figyelmet, kérlek iratkozzatok fel, hogyha érdekesnek találjátok a videóimat, illetve nyomjatok rá egy lájkot, hogyha tetszett ez a teszt. Köszönöm szépen még egyszer, sziasztok, viszlát a következő videóban!